Ez nagyon hosszú lesz. Videózod? Aha. Ilyen helyen még... Nem. Még attól nagyon messze vagyunk. Most egyelőre közeledünk, majd utána távolodni fogunk, aztán megint közeledni. Megvariáljuk, hogy ne legyen sima. Hát, de itt nem válogathatod az utat. Vagy van, vagy nincs. Oké, értem. Itt ez van. Mint a délelőtti példa mutatta. De mások is erre járnak, látod, hogy igen, tiszta a víz. De és a térkép alapján látsz valamit? Igen. Biztató? Igen. Igen? Már látja az alagút végét. Azt nem, de biztatót azt igen. Bocsánat, de hallgatok. Videózol, Ati? Igen. Azt hittem, hogy nézed, hogy hol vagyok. Nem, hát ezt egy fénykép ezt nem adja vissza, videón azért egy kicsit jó. A hátul mögé sütött a lapos, meg szemtől szemben. Itt vagyunk.